Nagy örömmel köszöntöm Önöket ezen a korai reggelen. Nagy öröm számunkra, hogy Philip Kotler előadásán üdvözölhetjük Önöket, amelynek címe a versenyképesség kulcsa, új marketing és értékesítési stratégiák, taktikák. Nagy tisztelettel köszöntöm Philip Kotler, a világ egyik legkiválóbb marketing szakértőjét és egyik legbefolyásosabb üzleti szakíróját. Köszöntöm szakmai partnerünket, a világ második legnagyobb szoftvercégét, az Oracle, melynek képviselőivel találkozhatnak a mai rendezvényen. Szeretném megragadni az alkalmat és megköszönni médiapartnereinknek az együttműködésüket. Az akadémiai kiadók, a HVG, a Harvard Business, a Budapest Business Journal, a Kreatív, a Management Forum és a TV2. Ezennel át is adom a szót Kotler úrnak, kérem fogadják meg szeretettel. I'm very pleased to be here, and it is my third trip to Budapest. I have been learning a great deal about your competitive problems. In fact, there are two questions that keep coming up. One is, how do you maintain your business, especially if it's a domestic business? How do you stay alive? Kotler úr előadásából van-e olyan információ, amit később a Magyar Telekom RT tud hasznosítani? Én azt hiszem, hogy hasznosítani közvetlenül a résztvevőknek a nagy része, aki itt gyakorló szakemberként vesz részt ezen a konferencián. Szerintem újdonságként elég keveset tud, de azt hiszem, hogy aki egy ilyen konferencián jön, az teljesen természetesnek is tartja ezt. Kotler egy óriási egyénisége ennek a szakmának, és őtőle még adott esetben azokat a helyenként banalitásokat, vagy egyértelmű marketing szabályokat is másképp hallja az ember, és másképp figyeli, mint egy ilyen értelemben névtelen embertől. Tehát én azért szeretem őt hallgatni, és azért érdemes egyszer egy ilyen nagy gondolkodót és nagy összegzőt ebben a szakmában meghallgatni, mert gyakorlatilag az ember hiteles forrásból visszaigazolást kap azokra a napi problémákra, napi ügyekre, amelyekre megadja a maga válaszát nap mint nap, de teljesen más ezeket a válaszokat, vagy esetleg ezeknek a válaszoknak egy lekerekítettebb, teljesebb formáját hallani egy olyan embertől, aki elismerten ennek a szakmának az egyik legnagyobb képviselője. You're unbelievable. Mi a benyomása a rendezvényről? Nagyon pozitívnak tartom. Gyakorlatilag napi marketinges problémákat érint ez a prezentáció, illetve azokra ad javaslatokat, vagy akár megoldásokat. Én nagyjából ismertem ennek az anyagát, a mi vezérigazgatónk továbbadta ezeket az infokat, ő volt egy hasonló tréningen Németországban, és nagyon ez alapján működünk. Tehát itt vannak olyan területek, ami nagyon értékesek, például sales és marketing együttműködése, amin érdemes elgondolkozni és azokat továbbfejleszteni.
Nyilván ő elméleti szempontból közelíti meg ezeket a dolgokat, hogy mit, hogyan lehet, milyen stratégiák vannak. Én gyakorlatilag a mi portfóliónkból és a mi cégünk életéből keresek erre igazolásokat, illetve olyan területeket, ahol ezeket lehet hasznosítani, illetve mik azok, amiket mi másképp csinálunk. Úgyhogy így ebből a szempontból egy összefoglalva én nagyon hasznosnak tartom. Akkor mi volt a benyomása az előadásról? Nagyon jó benyomásom volt, hiszen egy abszolút professzionális előadóval találkoztunk a mai napon, aki hát nem csak egy elméleti síkon közelítette meg a marketinget, mint tudományágat, hogy sokszor az egyetemen hallunk erről, hanem nagyon gyakorlatias módon, gyakorlatias példákkal, és az épp aktuális kérdésekkel is foglalkozott, amivel ma akár egy vállalatvezető vagy egy marketing szakember találkozik, úgyhogy összességében nagyon jó volt a benyomásom. Nagyon jó rendezvény volt, tekintettel arra, hogy 2001-ben is meghallgattam Kotler úr magyarországi fellépését. Nagyon-nagyon érződik az igény a magyarországi résztvevőkben. Többen jöttek el, egy összefogó jó előadást hallhattak, amely tartalmazott gyakorlati hasznosíthatóságú dolgokat is, újdonságokat is, de ugyanakkor egyszerre volt szerintem egy kicsit ilyen, most összefoglaljuk a tanultakat és struktúráljuk a hétköznapok rohanásának az információit a fejekben. És hát talán egy kicsit benyomást nyújtott nekünk abból is, hogy egy tőlünk nyugatabbra, fejlettebb világokban lévő emberek miket tapasztalnak, miket tudnak hasznosítani. Thank you very much. Have a great day and bring up the Hungarian branding as well as you can. Okay? Köszönjük szépen Kotler úrnak az előadását. A következő fél órára, vagyis inkább teljesen pontosan 4:30-ig egy koktélra invitáljuk Önöket Kotler úrral együtt az előtérben, és itt ma utoljára lehetőségük nyílik arra, hogy személyesen szót váltsanak Kotler úrral. Örülünk, hogyha élnek ezzel a lehetőséggel. Köszönjük, és viszontlátásra! You're unbelievable.